Sziasztok! Ismét köszöntök mindenkit. Újra itt vagyok, ahogy ígértem. Első körben szeretném megköszönni mindenkinek, aki követi a YouTube csatornámat. Az első bemutatkozó videómat már 15 000-en láttátok, ennek nagyon örülök, de még jobban annak, hogy nagyon sokan megkerestetek, megtaláltátok a motivációtokat végre, tanácsokat kértetek tőlem, aminek nagyon örülök, úgyhogy csak így tovább. Kövessétek tovább a csatornámat a következő videókért. Ugye azzal fejeztem be az előző jelentkezésemet, hogy most már lesz műtéti időpontom, sajnos nincsen. A doktor ugyanis szeptember közepéig még szabadságon van, úgyhogy ezzel kapcsolatban nem tudok semmilyen újabb információt mondani. Remélem, hogy egy hónap múlva már okosabb leszek, és lesz őszre időpontom ugye a következő bőreltávolító műtétre. Jelenleg 75 kg vagyok, ez volt a végső cél. Nem arról van szó, hogy én itt most elkezdtem enni össze-vissza, ez egy teljesen tudatos tömegnövelés eredménye volt. 2400 kalóriát ettem, közben edzettem hetente 4-szer, szóval bízom benne, hogy ez nagyrészt izomba jött fel rám. Júniusban elmentem egy teljes test összetétel vizsgálatra, DEXA vizsgálatra, ami jelenleg a legpontosabb képet adja a zsír és az izom szövet arányáról, a csontsűrűségről, pontosan mérhető vele a testedzés hatása, a zsír-izom arányának változása, tehát tényleg nagyon durva, minden testrészre kiterjedően, gramra pontosan kimutatja a izom és a zsír mennyiségét. Erre én nagyon kíváncsi voltam, hogy hol állok. Egy átlag nő testzsír százaléka 24-32%, nekem ez 30% lett, ami kicsit meglepett. Én azt hittem, hogy már kevesebb zsír van rajta, de aztán megnyugtattak az ismerősök, barátok, hogy arra gondoljak, hogy ugye honnan indultam. Nagyjából azért én számolgattam, hogy mikor 113 kilósan elindultam ezen az úton, akkor olyan 50% lehetett a testzsír százalékon, vagy inkább befelett. Tehát ahhoz képest a 30 az azért szerintem elég nagy fejlődés. Ugye a vizsgálat kimutatta, hogy a lábaimon még mindig 35% a zsír, viszont a hasi régión 21%. Ugye 22% alatt már a sportolóké szokott lenni, de nyilván ez a lenti testrészemen zavar ez a magas zsírszázalék, ez a körtealkat sajátossága, úgyhogy ezzel küzdök egész életemben. Viszont ami örömmel tölt el, hogy több mint 50 kilónyi az izom rajtam, és 67% az izom zsír aránya. Szerencsére az izom lett a győztes, úgyhogy szerintem ez az 50 kg izom azért ez elég meggyőző. Pár hónap múlva visszamegyek egy újabb vizsgálatra, és akkor meglátjuk, hogy ez hogy alakul, de ezt a 30%-ot mindenképpen lejjebb szeretném vinni. Karműtét után júniusban újra elkezdtem a teljes értékű edzésmunkát, és a 3 kitűzött cél lebegett a szemem előtt. Az első ugye a fekvenyomás 40 kilóval volt, amit hát igazából meglepődtem, mert a második edzésen sikerült. Az edzőm kicsit megviccelt, mivel bekamuszta, hogy 38 kiló van a rúdon, ezért sikerült kitolnom a 40-et, csak utána árulta, úgyhogy ez zseniális húzás volt, hiszen nálam azért elég sok minden fejbe dől el. Nyilvánvalóan nem nyomtam volna ki, hogyha tudom, hogy ez már a 40 kg, hát így is nagyon meglepődtem tényleg. Úgyhogy fekvenyomásban most egyelőre nincsen kitűzött célom, innen az 50 lehetne a következő cél, ami nagyjából egy olyan 10-15 év lenne szerintem, tehát már régen a járókeretes korszakomban lennék. Aztán ki tudja, hogy lehet, hogy akkor visszatérünk rá. A második az a lábemelés volt, fej fölé lógó pózban, ami egyébként, mint kiderült, a legjobb hasizom erősítő gyakorlat, ez köztudott egyébként. Úgy kezdtem, hogy először himbáloztam, mint egy őrült, majdnem meg is borítottam a konditeremben az állványt,
aztán rájöttem, hogy ez nem túl jó módszer. Elkezdtem a logó pozícióból emelgetni, derékszögig eljutottam, aztán a jelenlegi állapot ez az, amit láttok, tehát mégis fejmagasságig már eljutottam, viszont elég kötöttek a végtagjaim, tehát most a nyújtásra kell fókuszálnom, hogy teljesen nyújtott lábbal tudjam csinálni, hiszen csak akkor fogom tudni felemelni teljesen a rúdig a lábfejemet. Most ez a tervem, ez még szerintem 1-2 hónap, de már ezt nem érzem olyan távoli célnak. A harmadik tervem a húzóckodás, hogy nyújtott karral, ugye derékszögből már megy a húzóckodás, ezt mostanában kezdtem el gyakorolni, újra elővettem a gumiköteleket, az lenne a lényeg, hogy szabályosan csináljam. Ezt a férfiak is nagyon nehezen tudják szabályosan, nézem a konditeremben 10-ből 9 férfi teljesen szabálytalanul csinálja, rángatja magát föl lendületből, és igazából a nők teste meg főleg nem erre lett kitalálva. A mellékelt videó nemi bemutatja a tökéletes gyakorlatot, ezt szeretném elérni. Ugye én plusz 20 kilóval több vagyok nála, tehát ez nem könnyíti meg a dolgomat. Nem kifogásokat keresek tényleg, biztos, hogy sikerülni fog. Most én úgy gondolom, hogy nagyjából egy olyan 18-20 éves meg vagyok vele. A viccet félretéve szerintem hamarabb is össze fog jönni. Viszonylag sokat fejlődtem szerintem az elmúlt 2,5 hónapban, ugye amióta teljes értékű edzésmunkát csinálok, nem túl sok. Úgy látom, hogy a hátam, a hasam, a vállam és valamennyit ugye a karom is formálódott, tehát azért amit én észrevettem, hogy már jönnek ki, az erek is elkezdtek kijönni, úgyhogy alakulok. Combom és a fenekem is alakul, de ezen a területen még rengeteg munkám lesz, hogy végre nagyjából egy szintre hozzam az alsó és a felső testrészemet. Ez a fejlődés nem csak a fehérjedús étkezésnek köszönhető, hanem annak, hogy most már tényleg hatalmas súlyokkal dolgozom. Pár példa, biceps lehúzás állva 40 kg, lehúzás ülve 50 kg, de igazából a lábaim mindig is erősebbek voltak, ezen a téren 2 gépet is kimaxoltam. A lábfeszítő és a tárogató gépet is a legnagyobb 50 kg súllyal használom, a lábtolónál pedig 130 kg-nál járok, itt tervem a 150 kg elérése, szerintem ez idén meg lesz. Azért hozzáteszem, hogy 1-2 éve még fele ekkora vagy ennél kisebb súlyokkal dolgoztunk, szóval innen is látszik, hogy az ember még 45 évesen is milyen sokat tud fejlődni. Az elmúlt hónapokban egyébként rengeteg mozgásformát kipróbáltam, igyekeztem még a hőség ellenére is azért sokat mozogni. A heti 4 edzésen kívül is sokszor feszegettem a saját határaimat. Ezek közben azért én rendkívül jól szórakoztam sokszor, és hát ugye saját magamat is meglettem azzal, hogy olyan dolgokra vagyok képes, amikre eddig egész életemben nem. Ez nagyon nagy örömmel töltött el, úgyhogy ezúton is bíztatok mindenkit a mozgásra, mert higgyétek el, hogy tényleg megéri. Még itt egy kis motiváció a végére. Egész életemben küzdöttem a ruhákkal, mert fiatal koromban is sírógörcsöt kaptam, hogyha mondjuk iskolai ünnepsége harisnyát, szoknyát kellett felvenni, szóval már akkor úgy állt rajtam, mint tehénen a gatya. Aztán később bementem egy próbafülkébe, 8 nadrágot felpróbáltam, sírva jöttem ki, hát természetesen egy se volt rám jó, úgy kellett nadrágokat készíteni rám. Pólók se nagyon jöttek rám, férfi pólókba járkáltam, sportkabátokba, azok voltak, amik egyáltalán rám jöttek, nem egyszer férfinak néztek, kinéztek a női WC-ből, szóval ezek nekem nagyon rossz élmények.
Most pedig, hogy azért sikerült elég sokat fogynom, úgy éreztem, hogy kipróbálok nőiesebb ruhákat, talán ennek is köszönhető, és hát igazából végre rám jönnek a ruhák, tehát ha nekem valaki bármikor is azt mondta volna, hogy ruhát fogok felvenni, vagy harisnyát, szoknyát, hát körbe röhögöm, most pedig sokszor ezeket hordom, és most is rendeltem 8 ruhát, és 8-ból 8 rám jött, tehát nagyjából azért a magasságomat leszámítva olyan konfekció méretem lett, úgyhogy ennek tényleg nagyon örülök, tehát teljesen úgymond kifordultam önmagamból, mert én nem ilyen voltam régen. Most már viszont legalább nem néznek férfinak, legalábbis remélem. Ez lett volna a motiváció a végére. Jelentkezni fogok mindenképp, ha lesz műtét, ha nem, és akkor jelentkezem a további fejleményekkel. Remélem sikerült ma is motiválni elég sok embert, úgyhogy ne felejtsétek, hogy nincs lehetetlen, csak tehetetlen. Sziasztok!